Gyergyóalfalu népe az idén 2011-ben a 445. alkalommal veszi a keresztet, és zarándokol el Csíksomlyóra. Ez egy olyan szent hely, egy olyan kegyhely, ahol a Mária nemzete egy évben egyszer legalább kell találkozzon. Csíksomlyói kegyhely az a Kárpát-medence talán egyik legősibb kegyhelye, ahova Baba Mária imádni jártak az itt élő ősei. Viszont a pünkösdi búcsú, a pünkösdi csíksomlyói búcsú az István paphoz és Gyergyóalfaluhoz kötődik. A Salvator kápolna előtt van egy kőkereszt, amelyiken írja, hogy annak emlékére állítatott az a kereszt, hogy István pap, gyergyóalfalvi pap 1567-ben Csíksomlyóra vezette az első búcsút, pünkösdi zarándoklatot. Erre azért került sor, mert János Zsigmond, unitárius fejedelem Gyergyót és Csíkot protestáns vallásra szerette volna téríteni, és az itt élő székelység ennek ellenállt. István pap Gyergyóalfaluban hírét vette annak, hogy János Zsigmond készül sereggel Csík ellen, és amire a fejedelem felért a tolvajos tetőre, akkor már István pap egy nagyon komoly sereggel fogadta ott őt. Egy olyan sereget vezetett fel István pap pillanatok alatt a tolvajos tetőre, amely arra késztette az ott megérkező János Zsigmondot, hogy lemondjon a véres ütközetről, és nem került sor testvérháborúra, vérontásra. Amíg a csata zajlott volna, addig az itthon maradott öregek, asszonyok, gyermekek imádkoztak a csíksomlyói templomba a csata pozitív kimeneteléért. Az, hogy nem került sor vérontásra, testvérháborúra, úgy könyveljük el, hogy ez a csíksomlyói Máriának, a Baba Máriának egyik csodája. Szerintem mind a két fél részéről győzelemnek lehet ezt elkönyvelni utólag, úgy a protestánsok részéről, mint a katolikusok részéről. A protestánsok részéről azért, mert belátták azt, hogy fölösleges a testvérháború, katolikusok részéről pedig azért, mert meg tudták védeni a Mária hitet, és hálából István pap megígérte a csíksomlyói Máriának,
hogy minden pünkösd szombatján búcsút, zarándoklatot vezet Gyergyóból oda. És ahogy akkor a hadak felvonultak, természetesen Alfaluból indult a had, István pap vezetésével, ahogy a hadak felvonultak Gyergyóból, úgy abban a sorrendben minden búcsú misének a végén, a nagy körmeneten, azt úgy nevezzük mi a kikerülés, a nagy kikerülésen olyan sorrendben vonultak a falvak, egészen a mai napig. Általában vagyunk 80-an, 100-an, voltak évek, amikor 130-an is összejöttünk. Elővesszük a zászlókat, kereszteket, azokat a kellékeket, amikkel meg kell járjuk ezt az zarándokutat. Mi mit viszünk? Viszünk egy nyírfából ácsolt keresztet, ez a mi vezérkeresztünk, rajta egy koszorú, fenyőből készült koszorú piros-fehér szegfűekkel. A koszorún még egy piros-fehérző nemzeti szallagot is szoktunk kötni, mert ez a csíksomlyói búcsú egy kicsit nemzeti ünnep is. És úgy érzem, hogy magyarnak lenni az vallás is, nem csak nemzettudat. Balázs Imre vagyok, Gyergyó-Alfaluból jöttem, immáron 11-szer gyalog. Ez egy olyan esemény, ami igazából számomra ez válassza el a 2 évet, mert ez egy olyan folyamat, ami folyamán feltöltődök testileg, lelkileg, szellemileg, annak ellenére, hogy ez egy ilyen elég fárasztó út, de azt szokták mondani, ugye, hogy a kemény fából lesz a jó szerszámnyíl, ezért, hogyha ezt az útat kibírjuk és edződünk alatta, akkor a szellem az megerősödik és elszántabbá válik. Igazából ez az egész út számomra egy aktív meditáció, ami folyamán attól függetlenül, hogy most épp hülyéskedek a társaimmal, vagy pedig a csendes magányomban elelmékedek, alkalmat ad arra, hogy mérlegeljem az eddigi életemet, és elképzeléseket vetítsek, célokat magam elé ahhoz, hogy a hátralevő részben mit volna jó másképp csinálni. Egy nagyon fontos része csíksomlyói búcsúnak, hogy ez egy olyan alkalom, amikor a magyarság, székelység itt összegyűlhet, és megérezhetjük azt a nagy erőt, hogy igenis vagyunk, létezünk, és sokan vagyunk. És ugye többségben az erő, és az emberek közösen mindig nagyobb dolgokat tudnak gondolni, és elképzelni, és előrevetíteni, mint egyenként. Az idén péntek helyett csütörtökön indulunk, mert nyugodtabban meg tudjuk járni az utat, nem kell siessünk, különösen szombat hajnalba, nem kell korán kelni, és nem kell igyekezni a csíki keresztek előtt, akik egyre korábban indulnak, és arra se volt időnk már, hogy reggelizzünk az útszélén. Pénteken pedig tudjuk köszönteni délutána Máriát. Ez benne volt az őseinknek is a szokásában, Mária köszöntés. Na most az indulás az általában 7 és fél 8 között történik. A templom előtt az István pap szobor körül gyülekezünk, ott általában számba veszem a
sereget, az zarándok csoportot, a keresztaljat. A nevem Vizoli Henrietta. Most voltam először zarándokolni. Én csengettyűztem. A csengettyűzéskor ütünk egy ütemet, amivel azt jelzzük, hogy jövünk, és így meg tudják különböztetni ezzel az ütemmel, hogy melyik faluból érkeztünk, és feltűnést keltünk. Kerestek egyet, aki tud csengettyűzni. És én jelentkeztem, hogy én tudok. És akkor beálltam, és azóta ott vagyok. Tetszeni tetszett. Így minden, a hangulat, meg minden. Például az, hogy első egy kicsit kellemetlen volt, de azt is elfogadjuk. Én azt mondom, hogy biztos, hogy jövőben is jövök. Egy kicsi eső nem fog engem félreállítani ettől. A csengettyűből azt a ritmust üssük ki, hogy Szent Háromság. Végül is az úgy jön ki, hogy Szent Háromság. És ez a Szent Háromság, ez a falunak a szent ünnepe. Ezzel a csengetéssel, meg az éneklésekkel jelzzük azt, hogy mi jövünk búcsúra. Ilyenkor kiállnak az emberek a kapuba, csodálkoznak, nézik, hogy jövünk, meg azért jó érzés szerintem nekem is, hogy sokan csodálkoznak, így nézik, hogy mi ekkora utat megteszünk idáig. Hogy nem az van, hogy beülünk az autóba, és gyorsan eljövünk idáig. Szeretem így a vallást, meg így hiszek Istenben, és azért szerintem segít Szűz Mária, hogyha eljövünk. Én úgy éreztem mindig, hogy nem imádkoztatom erőltetve egész úton őket. Sőt, az egész zarándoklatot úgy fogjuk fel, nem úgy, mint gyászmenetet. Egyesek úgy érzem, hogy a zarándoklatot egy kicsit olyan gyászmenetként kezelik. Mi inkább örömmenetnek tartjuk ezt. Boldogan megyünk Csíksomlyói Máriához, mindenki el van telve örömmel, reménységgel, bizalommal, és egy olyan nagy szeretetet érez ilyenkor magán az ember. Természetesen nem feledkezünk meg arról, hogy mi nem kirándulunk, hanem valahonnan jövünk, és tartunk valahova. Már a felkészítőben, a néhány szóban, amivel általában el szoktam indítani az arándok csoportot, mindig figyelmeztetem őket arra, hogy Mária népe vagyunk, azok az emberek jönnek velünk, akiket Mária megszólított, nem vagyunk akárkik. Ahogy kiléptünk a falu határába, és ez főleg az alfalviaknak mondom, attól kezdve nincs neked saját neved. Attól kezdve téged úgy hívnak, hogy Gyergyó Alfa. Ha megkérdeznélek tégedet, hogy hívnak, mit válaszolnál? Gyergyó Alfa. Gyergyó Alfa. 3 kilométerrel arrább Csomafalva hozzánk csatlakozik, ők is általában 20-25-en jönnek velünk, ők is már hozzák az ők zászlójukat. Újfalun kívül vagy 2 kilométerrel van egy emlékmű, még a kuruc időkből, és ott szoktunk reggelizni.
Sövér Márton vagyok, a Gyergyó-Alföldi Egyház községe alkalmazotta. 10 éve vagyok alkalmazásban, de már azelőtt a Jóska barátom, hogy elindította ezt az arándokútat, úgy éreztem én is, hogy az egyház kötelékébe léptem, hogy kötelességem részt vennem ezen az arándokútakon, hogy ezáltal is gyarapítani tudjuk hagyományainkat, és az utókor számára meg tudjuk őrizni, hogy ha majd mi köregedünk, legyen egy néhány fiatal, aki tovább tudja vinni ezt a stafétát, tovább tudja adni a következő nemzedéknek, mert nem szeretnék, hogy kihalóba legyen. Még akkor is, hogyha voltak időszakok, amikor ugye ez meg volt szűnve éveken keresztül, nem engedélyezték, holott akkor is titokban eljöttünk úgyis a Csíksomlyai Szűzanyához. És most, amikor megvan ez a szabad lehetőség, akkor szeretnénk élni ezzel a lehetőséggel, ameddig tudunk, mert nem tudjuk a jövőt, hogy mit hoz. Mert nincs kizárva, hogy nem jön ismét egy olyan korszak, amikor szintén tilalom alá esik, és akkor fogjuk bánni, hogy bár azt az időszakot, amikor lehetőségünk lett volna, nem használtuk ki. Mert úgy érzem, hogy vannak gondjaink, bajaink, van amiért vezekelni, van amiért áldozatot hozni, van amit kiesdekelni a Szűzanyától. Reményeinket, terveinket szeretnénk megvalósítani, de természetesen csak úgy tudjuk megvalósítani, hogyha ehhez a Szűzanya áldását adja, és megadja azt a megvilágosító kegyelmet, hogy rálássunk a dolgok lényegére, értelmére, és el tudjuk dönteni a jó és a rossz közötti útat, azt a keskeny ösvényt föl tudjuk fedezni, megtalálni, mert elég nagy a csábítás a mai világban, hogy letérjünk erről a keskeny ösvényről. De hogyha kérjük a Szűzanya oltalmát, és megadja ő ezt a megvilágosító kegyelmet, akkor reméljük, hogy ezt az ösvényt megtaláljuk. Reggeli után pedig indulunk neki a hegynek. A hegyen való zarándoklat az nagyon kellemes szokott lenni, főleg akkor, hogyha nem esik az eső. Ezen a helyen már nem visszük a zászlókat, ugyanis elválunk a szekerektől. Van a szomszédom, Sövér István, aki már évről évre minden alkalommal befogja a lovait, és szállítja a csomagjainkat. Nélküle a gyalogzarándoklat bizony nem is biztos, hogy meg tudna valósulni, legalábbis ilyen nagy létszámban.
És így megyünk be Karcfalvára, általában este 6-7 órára. A karcfalviak olyan hittel és felelősségtudattal fogadnak, hogy az megható. Tehát ők nem azért fogadnak, mert most meg van az beszélve, hanem ez azért fogadnak ők, mert ez az egész dolog 445 éve meg van szervezve. És ők ehhez tartják magukat. Ez az 5. alkalom, hogy itt lehetek, ahogy a botomon is mutatja. Minden évben rajzolok rá egy évgyűrűt, mikor megyek hazafele, és akkor itt számon tudom tartani, hogy hányszor voltam már itt. És a motivációm az elején az volt, hogy hát jöttek a testvéreim, jöttem én is, kipróbáltam, hogy kibírom, nem bírom, kibírtam. És most már tavalytól kezdve komolyabban zarándokolok, ami azt jelenti, hogy nem csak abból áll, hogy most a hegyeken, úton megyünk, sétálunk, kirándulunk, hanem próbálok imával is jelen lenni, ahogy ebben segít a botom, mert rajta van a rózsafűzér, meg is mutatom, és mikor úgy érzem, hogy már nem bírom, vagy már úgy feladnám, akkor előveszem és kezdem morzsolni, és ez olyan lelki támasztat. Szüleim jártak, régebbre jöttek traktorral, én még picike voltam, és akkor úgy nem fogtam fel az egészet, de most már a szüleim idősebbek, és otthon megnézik a televízióban. És nagyon örülnek, amikor eljövök én, és hazaviszem az áldást rájuk is. Nem volt részem ilyenben, hogy mikor felérünk, akkor egybe bemegyünk a templomba. Tegnap volt az első alkalom, és nagyon-nagyon megérintett. Olyan jó érzés volt, hogy megérkeztünk, fogadtak az emberek, és hogy ott hálát adhattunk helyben Szűzanyához. Mert máskor, mikor felérünk, akkor nincs alkalmunk bemenni a templomba. Egyből szaladunk ki a hegyre, és most olyan jó, nagyon-nagyon jó érzés volt. Olyan, mintha hazamentem volna. És másnap reggel pedig folytatjuk az útunkat, most már a főúton, és megyünk egy olyan 5 órát Csíksomlyóig. Somlyó előtt Csík-Taplocán a Szántus János iskola szokott fogadni minket. Rendelkezésünkre bocsátnak 3-4 osztályt, és ott a földön, az iskola padlóján, hálózsákokon szoktak aludni az arándokok. Gál Levente vagyok Gyergyófaluból. Az idén 6-szorra jöttem gyalog zarándokolni a Csíksomlyói Szűzanyához, és hogy miért jöttem el, arra az lenne a válasz, hogy szeretném minden évben, amikor csak tehetem, meglátogatni a Csíksomlyói Szűzanyát, lerakni a gondjaimat eléje és próbálni kérni őt, hogy segítsen megoldani az előttem álló nagy problémákat. Különösebb fogadalmat nem tettem, arra próbáltam igyekezni, hogy megfelelően viselkedjek a gyalog zarándoklat alatt, és hogy ezt nem mint kirándulás, hanem mint igazi zarándoklat, és búcsús személy éljen meg ezt a zarándoklatot. Végül is itt csak a lelkület a különbség, tehát nem úgy jöttem el otthonról, hogy na most gyalogolunk, és erdős, mezős, fütyörészünk, hanem van egy célom az, hogy elérjek a Csíksomlyói Szűzanyához, és imádkozzak hozzá,
megkérjem őt, hogy segítsen nekem az élet nehézségeiben. Ami úgy egy új érzés volt számomra az, amikor bementünk a egy templomba, megérkeztünk, mivel most először indultunk csütörtökön, így volt időnk bemenni a egy templomba is, az egész keresztalja csengetjük el, keresztekkel bementünk a templomba, és Jóska bácsi, ami imádságot felolvasott, az nagyon tetszett, és úgy érzem, hogy ott voltam lelkileg is abban a pillanatban, amikor térdeltünk és imádkoztunk az szűzanyához. Én szeretnék gyónni és szent átadáshoz járulni, hogy teljes búcsút nyerhessek. Végül is ez az igazi célunk, hogy ha eljövünk olyan messziről gyalog, akkor teljes búcsút nyerjünk, részt vegyünk a Szentmisén is, a Szűz Mária áldásával térjünk vissza Alfaluba. Ez lenne a célunk. Mindenki lecsomagol, sorba állunk, és felmegyünk a egy templomba. Ilyenkor már azért eléggé tele van a templom. Már az arándokok gyülekeznek. És nagyon megható az, amikor bemegyünk csengetve, mindenki feláll ösztönösen erre a jelenségre, aztán letérdelünk, elmondjuk az imánkot. 3-szor keresztet hajtunk, zászlót hajtunk, ezzel köszöntjük a csíksomlyói kegytemplomot és a Máriát. Van egy régi Mária köszöntő ima, amelyik arról szól, hogy hálát adunk, hogy eljöhettünk, elmondjuk az imába, hogy elhoztuk otthonról a szülők, testvérek, rokonok kéréseit, és az ima elmondása után felállunk és elénekeljük a himnuszokat, a magyar himnuszt és a székely himnuszt. Ha valaki emlegeti ezt a szót, hogy szeretet, mert sokat emlegetik, ha valaki meg akarja élni, hogy mit jelent, akkor töltsön egy éjszakát a csíksomlyói templomba ilyenkor. Az ott egy olyan szép, egy olyan hangulat, amit nem lehet elmagyarázni. Az emberek ülnek a padba, van, aki alszik, van, aki ül ott csak egyszerűen úgy magába, a másik pedig énekel, olyan szépen, félhangosan. Minden talpalatnyi helyen, ahol csak lehet, alusznak az emberek. Az a megható, hogy ott van a feje az embernek letéve, ahol járnak. És olyan nyugodtan alszik, és nem fél attól, hogy valaki megrúgja, vagy rálépik. És fantasztikus, végtelen türelemmel, megértéssel mennek el az emberek, és átemeli a lábát az alvó ember fején. Megható. Ekép köszöntött, üdvözli Szűz Mária, ekép üdvözlött. Ki miért zarándokol? Ennek 2 oka van. Van egy tudatos oka, és van egy tudatalatti oka. Inkább úgy mondanám, hogy ösztönös oka. A tudatos okát könnyű meghatározni, mert azt meghatározta az egyházunk. Azért zarándoklunk, mert ilyenkor igyekszünk teljes búcsút nyerni. Ez azt jelenti, hogy a zarándok, ha megteszi mindazt, amit elvárnak tőle egy ilyen alkalommal, akkor minden bűnét megbocsátja, eltörli az Isten. A másik oka a zarándoklatnak az ösztönös. Én csak úgy érzem jól magam, ha megyek. Itt ez a hely az, ahol legalább egyszer egy évben egyek lehetünk. És
együtt érzünk. Ilyenkor nem szabad legyen senkibe semmilyen ellenségeskedés. El kell felejtsünk minden viszályt, és itt meg kell teremtődjön az a nagy béke, ami a mi megmaradásunknak a feltétele. Ilyenkor úgy érzem, hogy évente egyszer mindenki, aki magyarnak érzi magát, vagy egyszerűen jól érzi magát Mária lábánál, olyan együtt van, egy akkora szeretetben, amit csak itt lehet megérezni, és ekkor. Ilyenkor az emberekből hiányzik mindenféle elégedetlenség, mindenféle lázadási vágy. Itt egy olyan béke jelenik meg, aminek élményét én még sehol nem éreztem, és úgy látom, hogy ezt mindenki megérzi. Nagyon sokan mondják, hogy el fogunk menni jövőbe, mi is, annak a hatására, hogy látják, hogy micsoda nagy tisztelet övezi azokat hazatérvén, akik megjárták ezt az útat. Mert a falu nagyon megtisztel minket ezért. Mária talán ezzel is megmutatja, megtestesíti az elismerését itt a Földön, hogy az itthon levőket mozgósítja arra, hogy a köszönet jelét, az elismerés jelét megmutassák itthon. Virággal fogadnak. Általában az ismerősök adnak virágot, rokonok adnak virágot, azok adnak virágot, és annak, akit közel éreznek magukhoz, akiről úgy érzik, hogy megtisztelik azzal, hogy virágot adnak nekik. Mintha azt kérdezném, hogy kit köszöntesz fel születése vagy neve napján, ugye valami fűz hozzá téged, akkor felköszönted. Ilyenkor is virágot adnak egymásnak. Persze mindenkinek, az 80-100 embernek nem lehet virágot adni, hanem kinézi a csoportból valaki azokat az egyéneket, akiket a legközelebb érez önmagához, és akkor azoknak ad virágot. Na most fel vannak virágozva ilyenkor a keresztjeink is, az zászlóink is. De nekünk a kereszten és a zászlón, ha van virág, ha nincs, de nyírfaágnak lenni kell. És szoktam hozni, és mindegyikünk szokott hozni nyírfa ágakat pluszba. Azért, mert amikor hazajövünk, főleg az öregek nem várnak el semmit annyira, mint egy akármilyen kicsi nyírfa ágat, egy búcsú ágat. Mindig édesanyám is, mikor hazajövök, mindig azt kéri számon tőlem, hogy hoztál egy búcsú ágat. Megyek azért, mert egész évben arra vágyok, hogy mehessek. Megyek azért, mert olyan 4 napot soha nem tudok megélni, amikor annyira érezhetem a szűzanya közvetlen gondviselését. Megyek azért, mert úgy érzem, hogy azon az úton járok, amin az én nagyapáim, ősapáim jártak, és jónak látták járni. És kötelességem ezt az útat nem hagyni begyepesedni. Ezt az útat évről évre
ki kell verni. Nem egyedül, hanem minél többet magammal. Megyek azért, mert hálát kell adjak. Egyáltalán minimum azért, hogy el tudok menni, van olyan egészségem, és aztán hálát adjak mindenért, ami az életben jó. Vagy rossz, de sikerült elviselni. Mindig abban a gondolatban, érzésben, reményben, hogy én most tulajdonképpen nem akárhova megyek, hanem Szűzanyához megyek, a Magyarok Istenéhez megyek, ahhoz a Babba Máriához megyek, aki a legnagyobb szerelmem. Tehát, ha az ember egy szerelméért képes volna elgyalogolni Csíkszeredáig, Csíksomlyúig, akkor a Szűzanyáért hogy ne lenne képes egy évben egyszer elzarándokolni. Hát ez egy olyan érzés, hogy pótolhatatlan. Megyek a teljes búcsú reményében is, bár mindig méltatlannak érzem ahhoz magam, hogy ennyiért még a bűneimet is elengedjék, holott ez nekem nem szenvedést jelent, hanem inkább egy nagy pihenést. És aztán megyek azért is, hogy tudom, hogy minden jó érzésű magyar ember ott van. Nekem is ott a helyem, ott egy nagy találkozás, egy nagy nemzeti összeölelkezésnek van a színhelye, ahonnan nem tudom elképzelni, hogy én hiányozhatok. Hogy miért könnyeznek az emberek Csíksomlyón, ahol ok nélkül az ember könnyet ejt, vagyis annélkül, hogy tudná, hogy miért is hullnak a könnyei, úgy érzem, hogy ott az Isten jelenlétét érzi a lelkében valaki.